Mesélő boglári képeslapok. Boglári gőzhajó kikötő története 1847-től 1960-ig. Kossuth Lajos 1844-ben kelt, híres fürdőlevelében írta le először, hogy gőzhajó kell a Balatonra, amely akkor csak holtenger volt. Tükrén nem siklottak hajók, vitorlások, csak a sirályok és fecskék röpködtek felette. A legnagyobb magyar Széchenyi István 1846-ban hatalmas akaraterővel, a közöny és számtalan akadály leküzdésével megindította az első gőzhajó járatot. A Kisfaludy Sándor költőről elnevezett lapátkerekes gőzöst a Balatonon, és ezzel új életet hozott a tó környékére. E hajóval teremtette meg az idegenforgalomhoz szükséges, könnyebb és gyorsabb közlekedést, az üdülő élet fellendülését. Azok a községek, amelyeknek tópartján kikötők épültek, és ahova gőzhajó rendszeresen járt, fejlődésnek indultak. A cél eléréséhez szükség volt az anyagi fedezet biztosítására. Széchenyi István részvénytársaságot alakított, Balaton Gőzhajózási Társaság néven. A társaság 60 000 forint részvénytőkével alakult. A társaság a Balatonon a hajózás megindítását, a Balaton körüli települések bevonását, a könnyebb vízi úton a közlekedést és a két part közti kereskedést kívánta lehetővé tenni. Működési, anyagi fedezetének megteremtésére a társaság javára személy, valamint áruszállítással és vontatással kívánt foglalkozni. Széchenyi István a Balatoni Gőzhajózási Társaság elnöki tisztségét haláláig viselte. A balatoni gőzhajózás megindulását meg kellett előznie a kikötők, raktárházak megépítésének. Azon felül rendezni kellett a kikötőkhöz vezető utakat is, sőt Széchenyi a Balatonhoz vezető utak karbantartására is felhívta a megyék figyelmét. Mindez nem történhetett a helyi szokások és magánérdekek figyelembevételével, hanem a gőzhajózás előírásainak és irányelveinek megfelelően kellett a létesítményeket építeni. Az első balatoni kikötők a társaság által készített tervrajzok alapján épültek. Hertelendi István 1847. novemberében már azt jelenti Széchenyinek, hogy Balacsonyba, Alsóőrsön, Bogláron és Fülöpön készülnek a kikötők. Bogláron az 1815-ben Jankovics család által épített révkikötő vízben nyúló töltését használták fel, mely nem azonos a régi boglári és fülöpi révkikötővel, ma Platánstrand. Ettől nyugatra 400 méterrel húzódott a mai helyén. A boglári közbirtokosság 300 forintot ajánlott fel, hogy a kikötőhöz vezető út is megépülhessen. A partra menőleges feltöltött moló végén egy kikötőfejet szintén kőrakásból és annak oldalához egy fából készült hajóállást és egy egyszerű fabódot építettek. A rendszeres balatoni gőzhajójárat megindulásakor 1849-ben a következő helyeken köthetett ki a Kisfaludy gőzös: Keszthelyen, Fonyódon, Badacsonyban, Bogláron, Révfülöpön, Szántódon, Siófokon, Balatonfüreden, Alsóőrsön, Kenesén. Összesen 9 kikötő. Széchenyi István 9 balatoni kikötőt álmodott meg. Az álom megvalósult. Balatonboglár a Balaton egyik legrégebbi kikötőjével büszkélkedhet.
Az első balatoni gőzhajózási részvénytársaságot 1887-ben feloszlatták. A kisfaludi gőzös már nem kötött többet ki a boglári öreg mólónál. Egy újabb, a Zala-Somogy gőzhajózási társulás alakult 1872-ben, melynek bejegyzett telephelye a Révfülöpi Révház lett. A nevében is két megye által és annak gazdasági hasznát bíró uradalmak és kereskedés lebonyolító tulajdonosi kör hozta életre. A régi mólót használva kezdte meg működését, Boglár és Révfülöp közti viszonylatban, kimondottan a két megye árucsere lebonyolítására felvállalva. A bazacsonyi kikötőt is csak nagyobb kőszállítások lebonyolítására vette igénybe a társaság. 3 év működés után 1875-ben csődbe ment. A Balaton nevű hajójukat elárverezték. A boglári kikötő mólója újra csak a kígyók és békák tanyájává vált. 1890-ben új hajózási társaság jött létre, a Balatoni Hajózási Részvénytársaság néven. Az 1889-ben az új társaság megépítteti Kelén névre keresztelt oldallapátos gőzöst, melyen megindult a menetrend szerinti hajózás. A hajót 1891-ben Baros névre átkeresztelték. Ugyancsak 1891-ben készült az immáron csavargőzös kivitelbe a Helka és az új Kelén hajók, melyek már 133 éve mind a mai napig dízelmotoros hajóként szállítja a Balaton szerelmeseit. Egy időben a régi kikötő felújítására is sor kerülhet. Ebben az évben a Pécsi Kultúrmérnöki Hivatal terveket készített a megvalósítására. A képen a boglári régi keskeny mólót szélesítik 1895-ben. A móló felépítési rajza látható. ...1910-ben a kikötőt az állam vette át, és a balatoni kikötők felügyelőségének kezelésére bízta. A Magyar Királyi Kincstár 1913-ban Gál Gaszton földbirtokostól a kikötő területét és a hozzátartozó balatoni területet összesen 25,5 kataszteri holdat 25.360 koronáért megvette. Balatoni kikötő felügyelete által készített tervek szerint 1913-1914-ben a kikötőt végleges formájába kezdték megépíteni. Tervek jó részét Káli Nagy Dezső vízépítő mérnök végezte. A képen látható munkálatok, a kifutó móló szélesítése, valamint a régi hajó kikötőnél annak nyugati irányba való meghosszabbítása, illetve a leendő kikötő bejáratának elkészítése teljesen új kőrakással. A móló eredeti felépítési rajza. A kikötő áramlás dinamikai rajza és elrendezése. A kikötő bejáratánál elkészült 2 móló lehetővé tette a medence öblének és magának a hajó kikötéséhez szükséges partfalak megépítését, melyet a megfelelő távolságban emelt, belső víztartású dupla szádfallal oldottak meg. A korabeli fotókon jól látszanak a szárazon tartott területeken végzett építési munkák.
Mind az alap, mind a felmenő fal betonbarakot révfülöpi vöröskőből készült, faragott kőburkolattal. A partfalat olasz kőmunkások készítették, akik közül többen az első világháborúig a kikötő felügyelőség szolgálatában maradtak, és egész kőmunkás nemzedékeket neveltek ki a Balaton mellett. Az általuk készített burkolat molókban és partfalakban 100 év alatt a jégjárás és a hullámzás alig tett kárt, és csak a lábazati kőhányásokat kellett időnként pótolni. A kikötő személyhajók, teherszállító uszályok, vitorlások és csónakok kikötésére szolgál. A Boklári kikötő egyike a legjobban üzemeltethető medencés kikötőknek a tó déli partján. A bejárat és a nyugati móló kialakítása a mögöttes vízterületnek jó hullámvédelmet, a sziget erdeje pedig a medencében horgonyzó vitorlásoknak a fő szélirányban csendes víztükröt biztosít. A belső kikötő medencét úgy képezték ki, hogy indulásra a személyhajók a medencében megfordulhatnak, és így nem kell a partfal mellett fordulniuk. A hajóállomáson körülbelül 30 méter hosszban vízszintesen a falban erősített fagerendák szolgálták a sima kikötést. Mivel a deszkák között megszorult a párás levegő, falkatrészek gyorsan korhattak, helyettük később függőleges ütközött szülöpöket vertek le. A kikötőmedence délnyugati oldala 1934-ig nem volt lezárva, emiatt a kikötő nagyon feliszaposodott. A kikötő kialakítására és a sziget építésére a vízügyi főosztály 29 000 pengőt engedélyezett. A balatoni kikötő felügyelőség ekkor a parti birtokosoktól kb. 140 méter hosszú sávot kapott annak fejében, hogy hozzátartozó nádas alacsony fekvésű tekkert feltöltötte. A parti sávhoz tartozó nádast partvédőművel vette körül. Az így határolt mintegy 8 kataszteri holdi területet a kikötőből kikerülő kotrásanyaggal feltöltötte. ...1914 tavaszán elkészült a hajóállomás épülete. Ekkor még csak földszintes fogadóépület, melyben a Bahart vállalat irodája, jegykiadó pénztára, valamint a kikötő őr lakása volt felépítve. Első kikötő őr Harangozó József volt, 1913-tól 40 éven keresztül, aki családjával ott is lakott. Fia, a nagy emlékezetű ifjú Harangozó József tanár, iskolaigazgató is ebben az épületben született. A kikötő fogadóépületet az 1913-ban a hivatalba lépő Káli Nagy Dezső, a balatoni kikötő felügyelet vízépítő mérnöke kibővítette 1914-ben. Egy impozáns, emeletes toronyszerű épület résszel. A főépület déli oldalán lévő épület, munkásszálló és darabáru raktár is 1914-ben épült.
A boglári kikötő a két világháború közötti időben, a második világháború végéig igen nagy teherforgalmat bonyolított le. A hajózás akkori tulajdonosa, Balatoni Hajózási Részvénytársaság kőszállítással foglalkozott. A Balaton északi partjáról Ábrahámhegy, Révfülöv, Balatonszepezd határába kitermelt fagyáló vöröshomok építőkövet felvásárolta, és uszályokból a boglári kikötőben rakta ki, és onnan értékesítette. A kőhaladás központja Balatonboglár volt, ahol a tágas rakodótéren több százezer köbméter követ tároltak. 1935-ben 62.500, 1936-ban 88.150 tonna érkezett ide. A második világháború után a Bahart örököse, a Mohort kőeladással csak Balatonszemesi és Siófoki kikötőben foglalkozott. Ezért a boglári kőrakódó majdnem kihasználatlanul állt. Évente csupán 20-30 ezer tonna kő szállítását igényelte a közúti építővállalat. A kikötő eseményei 1944 őszén. A kikötő teherrakodó délnyugati oldalán állt a bíróféle csónak és vitorlás tároló hangár. A visszavonuló német csapatok 1944. novemberében a hangárt felgyújtották. Az előretörő szovjet csapatok ne tudják használni a benne lévő több tucat nagyértékű vitorlást és csónakot. Balatonboglára 1944. december 3-án vonultak be a szovjet csapatok. December 8-án a déli hadsereg parancsnoksága jelenítette Moszkvának, hogy a Balatont Balatonboglár kikötőjénél elérték. A boglári kikötő személyforgalma nagyobbrész Révfülöp és Boglár közt bonyolódott le. A két település közt koratavasztól késő őszig, szinte jég beállásáig folytatták a kiskereskedelem és személyszállítást. A Csongor és a Tünde motoros hajók látták el hosszú évtizedekig a szolgálatot. Naponta 4 fordulót tettek a két part között. Kivétel a nyári szezonban többszöri átkeléssel is bővítették a hajók forgalmát. A képen idős harangozó József kikötőőr fogadja Csongor motoros hajót 1952. késő őszén. A kikötő összefoglaló adatai. Az építés kezdete 1890, bővítve 1913, 1916. További bővítések 1934, 1939
és 1960. Kezdeti építési költség mindegy 35 000 pengő volt. Védett vízterület 36 000 négyzetméter. A kikötőhöz tartozó száraz terület a feltöltő területekkel együtt 8 hektár. A kikötőben egyidejűleg 2 nagyobb és 2 kisebb személyhajó köthet ki. Ezen kívül a teherrakodó partfal mentén 4 juszály egyidejű tartózkodására van lehetőség. Vízmélység a Balaton 0,80 cm-es vízállásánál az egész kikötőben 30-35 deciméter. Nagy hajó kikötésre alkalmas partfal 70 folyóméter. Vitorlások, motorosok kikötésre alkalmas partfal 140 folyóméter. Teherrakodó terület 20 000 négyzetméter, partfala 208 folyóméter. Keleti moló 300 folyóméter, nyugati moló 60 folyóméter. A kikötőben kis jármű kiemelő súlya, a kikötő épületében váróterem, vendégszobák, kikötőőrlakás és külön épületben raktárhelység, illetve hajós szálló van. 1960-as években a Boglár-Révfülöp közti járat mellett nyári szezonban 21 darab hosszú járatú hajó és kiránduló hajó közlekedett.